Sziasztok srácok és lányok, én Chris Sniper vagyok, és ebben a mai videóban Minecraftozni fogunk Kódaxóval. Sziasztok! És ebben a mai videóban egy ilyen telepátiás játékkal fogunk játszani a Minecrafton belül, aminek a lényege, most mondja el Axó. Igen, szóval annyi, hogy itt vannak ezek a kis izék, Igen. és annyi, hogy kiválasztunk egy blokkot a játékba bármilyen, és azt ide lerakjuk. Így. Igen, így. És ugye ugyanaz, akkor nyertünk, Igen. és hogyha nem, akkor a közös dolgot meg kell találni benne. És nem a közös dolgot, hanem hogy kettő, mondjuk, for example, Igen. itt van ez, Igen. és akkor itt van ez. Igen. Igen. Mondjuk akkor ezt mi raktam? igen. Ezt én raktam, Ezt meg én. Igen. Meg kell találni a közös, mind a kettő fa. Igen. És akkor mondjuk fa. És Igen. hogyha te is ezt rakod, mert megtaláltuk benne a közöset, hogy Igen. ez fa, mind a kettő, akkor nyerünk. Nyertünk. Igen. És akkor így fog ez majd menni. 3, Kettő. 2, 1, lerak! Hallod, beszartál volna, hogy elsőre ugyanazt kapjuk. Jó, nekem megvan. Hallod, hogyha ezt elrontjuk, hogyha ezt miattad elrontjuk, mert nekem annyi izé van ebbe logika, hogy beszarsz. Jó, oké. Na, nyugodjál meg. De azt mi... 3. Szeretetük. Visszarakom. 3, 2, 1, lerak! Te, ember! Ezt miből csinálod? Ametisztból! Ehhez kell ametiszt... Ja nem, ez nem kell. Ahhoz nem kell, ahhoz csak rész kell. Jó, ezt megoldjuk. Ez olyan ötletem van. Jó, de nincs bent a harmadik blokk. Úristen, no way. Ja. Jó, Akkor nekem megvan. nekem is. Ezt fogja a kezébe. Jó, Mindegy. 3, 2, 1, lerak! Én ezt azért választottam, mert mind a kettő redstonehoz kell. Ja, oké, akkor úgy, akkor nekem De megvan. miért vettük ki? Mi? Ezt én sem értem, rakjuk csak vissza. Jó, nekem megvan. Úristen, hosszhaj! Hát, Na, jó, oké. Aj, nekem nincs meg. hát Istenem, keresd a... Jó, nekem megvan. Nekem is. Jó. Ezt elrontjuk. Meddig 3, látom? 2, 1, lerak! De ember, miért ugyanazt rakod le? Nem ugyanaz! Ja, ez ugyanaz, én esetben ez sima. Aj, Jó. jó, oké, ez megvan, ez Nekem, megvan, ez nekem megvan, is, ez nekem tuti is. megvan, ez tuti Nekem megvan. is. 3, 2, 1, lerak! Jó! Ez az! Istenem! Végre! Hú, ez. Jó, várjál, akkor számoljuk. Akkor addig egy megvan. Egy darab van lerakva, mert egy darab van kész. De nem, arra tegyük akkor a ízét, amit kitaláltunk. Igen, Mi hát az egy darab. volt? De nem, hogy ezt találtuk ki, hogy ez volt az. 3, 2, 1. 1. Jó, lila mind a kettő, ezt nem ronthatjuk el. Lila mind a kettő, tesó, hogy ezt elrontod. 3, 2, 1, lerak. Jó, oké, megvan, nekem megvan. Hát ha megtalálom, persze. Jó, Várjál. 3. Várjál, én még nem találtam meg. Remélem mind a ketten arra gondolunk. Én is. 3, 2, 1, lerak. Isten. Jó, megvan. Nekem is. 3, 2, 1. Úristen! Jó, ez megvan, ez teljes mértékben. Teljes mértékben megvan. 3, 2, Várjál! Mehet. 3, 2, 1, lerak! Bazzeg! Jó. Megvan. De már nincs több. Ja, de van. 3, Várjál! 2, 1, lerak! Jó! Let's go! Jó, addig csináld meg. Úgy. Jó, akkor most én mondok, legyen a használati blokkokból. Jó, building blocks, az a tégla? Nem? Nem, Tábla. megvan. Na igen. Jó, nekem megvan. Jó, szerintem az enyém egy alap. Az Figyelj, enyém is. hogyha ezt megcsináljuk elsőre, mit látsz? Egy 20-ast. Jó, 3, 2,
Már azt hittem, mert majdnem ugyanolyan volt a hangja, de nekem megvan. 3, Várjál, nekem nincs. Nekem megvan, Kettő. nekem is. 2, 1, lerak! Jó! Sadjára! Jó, oké. Ja, most legyen az a ingredients, a vas. Ó, de abból nincs semmi. De van pár blokk. Jó, mindegy, hagyjuk. Ebből Mi nincs. legyen? Mi legyen? Legyen a... Legyen az építőelemek. Mennyi? Nekem egy új blokk. Jó. Annyit mondok. Már 9 perc megy. Ezt kivágom. Jó. Nekem is megvan. Azt te fogod a kezedbe, fogd már a kezedbe! Jó, akkor újat választok. Baszki! Bocs. Jó, nekem megvan. 3, 2, 1, lerak. Ajtó. Hú, te egy ajtó, ami... Egy ajtó. Nincs kő ajtó, véletlen. Nincs. Nekem megvan. Várjál. Ha ezt elrontjuk ember másodjára, én most lépek ki. Nem úgy. 3, Várjál. 2, 1, lerak. Hoppá. Az meg. Zoom. Ajtó! Nether ajtó! Nether ajtó! De te meg andezitet raktál ember, én meg abból próbáltam következtetni, na mindegy. Jó, nekem megvan, ez egy alap. Oké, bazdmeg, jó, megkaptam az achievement. Jó, hát az, akkor válasszál mást. Várjál. Nekem is megvan. 3, 2, 1. Most meg én, hogy andezit és kő! Vagyis hát, hogy lépcső. Én azért gondoltam ezt, mert ugyanúgy ki lehet nyitni, mint az ajtó, és ugyanabban a magasságban van, mint a lépcső. Jó, ez easy. Ez nem- Várjál, vagy csak vissza kell rakjam. Ki? Jó, ezt is kivágom majd. Jó, 3. Várjál, még nincs meg nekem. Legyen ez akkor. De nem, mert nem cseréli ki. Na, mehet? 3, 2, 1. Lerak! Ugyanezt a Bazzaj. Én ezt akartam. Jó, oké, ez megvan. Hogyha ez nincs meg, ember. Tuti megvan. Ez tuti megvan, haló. 3, 2, 1, lerak. Bazzeg. Jó, ez megvan, ez egyértelmű. Hogyha ezt elrontod, ember. 3, 2, 1. Az előző körben ezt honnan szedted? Ja, mondjuk, jó, oké. Mert trapdoor, ez, te meg jó. ennél raktál piros, csak úgy gondoltam. Jó, de az utolsó előtt, az előbbi, a legeslegelőbbi. Ja, jó, oké, akkor megvan nekem. Részszíne rontjuk el, ne? Rakd össze, próbáld meg összerakni ezt a kettőt. Hogyha Én is azt akarom, de 2 lehetőség van. Vagy ez ilyen színnel, vagy ez ilyen színnel. Jó, megvan. De 3. ez nem lehet ilyen színe, mert az már volt, akkor csak tudod. Jó, kösz a hintet. 3, 2, 1. Jó. Ez az. Ez az! Megvan! Nagyon ügyesek vagyunk. Már bővül a... Én meg vissza akarom rakni amúgy. Na minden most már. Jó. Lesz egy-két vágás. De majd ezt meg fogom vágni tényleg. Na. Jó. Mi Legyen legyen? a colored, legyen a colored. Megint a színes? Jó. Oké. Jó, megint a színes. Nekem megvan. 3, 2, 1. Jó, te elrakotta! Igen. Te rakotta. Akkor már csak... Akkor... Ha megvan, hogy te rakotta, akkor már csak színvilágban kell különbözniük. Szerintem megvan. Várjál. 3, Várjál! 2, Nekem is megvan szerintem. 3, 2, 1. Ebből mit csinál? Jó, nekem megvan. Nekem is. 3,
2, 1. De baszki ugyanazt rakom le. Bazeg, ezt és ezt összerakom. Jó van! Jó, nekem megvan. Nekem megvan. Nekem is. 3, 2, 1. Jó, oké. Nekem megvan. Nekem is. Nekem megvan. 3, 2, 1. Bazeg, onnan jött a fekete. Hát onnan, mert ugye ez sötét, és ez is sötétnek számít. Hoppá, Cutie. Mindegy. Melyik volt Minden ez? most már. Melyik volt az? Ő nem tudom. Ez volt? Nem. Jó, nekem megvan. Nem baj, akkor- Gondolj az ellentétre. Ellentétre. 3, Várjál. 2. 3, 2, 1. Lerak. Én a világosra gondoltam. Én is. Tényleg sokkal több ebben volt. Igen, ugye a feketénél ez világos. Jó, megvan. Light grey-t raktál le. Light grey-t. Igen. Megvan. Tesó, megvan, hogyha elrontjuk. 3, Várjál. Szerintem nekem is megvan. Jó, mehet. 2, 1. Lerak. Azért. De azért gondoltam világos kékre, hogy te kéket, én meg lightot, hogy akkor light... Hát én meg azért gondoltam, mert grey, és ugye light grey, kiveszed belőle a lightot, az akkor grey. Igen, értem. De hogyha megpróbálnánk a két szónak az összerakása, mondom mindegy, akkor most legyen megint redstone, legyen redstone. Ja. Nekem megvan. Nézd, csináljuk úgy, a videó kedvéért mindig csak egy esélyünk van. Tehát ez az egy esélyünk. Az az egy? Jó, oké. Nekem megvan. De már ne randomot, tehát ne randomot. Várjál, valamit le akarok tesztelni most, nézd ide. Ó, nem, már azt nem lehet. Basszus. Az csillét akartam lerakni. De az olyat lehet, hogy ráraksz izét, lerakod a izét, a sínt, és akkor egyből rá csillét. De én a legalapabb dolgot raktam rá. Jó? Tényleg? Legalapabb. 3, Várjál. Akkor én is. 2, 1. Az nem alap! De ez is alap, hát ez már mióta van? De én nem úgy értettem, hanem hogy a legalapabb redstone dolog. Ez itt Ja. egy alap cucc. Jó, oké. Jó, Akkor megint legyen redstone-ból. Jó, oké, még redstone. Nekem megvan. Nekem is. 3, 2, 1. Nekem megvan. Nekem is. 3, 2, 1. Fú, az egész. Na, legyen olyan, hogy amikor egyezik, akkor léphetünk át a következőre. Ja, értem. Jó. Nekem megvan. Jó, nekem is. 3, 2, 1. Hoppá. Jó, nekem is megvan. Nekem megvan. Nekem is. 3, 2, 1. Jó, oké, megvan. 3, 2, Várjál. 1. Ja, jó, 3. Most mi van? Semmi. Sima láda. Nem, már én trapped chestet csináltam. Nem, sima láda. Nem, nézz rá innen. Igen. Igen. A kulcsára. Mi van vele? Piros. Dehogy piros ember. Hagyjál már! De akkor nézd meg ezt, ez barna. Jöjj, Más, nem a kulcsa, hanem a kulcs körülötti rész. Jó, én nem Optifine-ban vagyok, szóval nem tudok rá... Aha, most már látom, tényleg piros. Én sem Optifine vagyok, hát látsz. Jó, oké. Akkor Na. nekem megvan. Nekem is, csak pillanat. Hmm. 3, Jöjj, a fagyim. 2, Ne a fagyim. mehet. Mehet. 3, 2, 1. Jó, nekem megvan. Azt elbaszod, megütlek. Jó, oké, szerintem nekem is. 3. Várjál. Várjál, nem. Neked is. 3, 2, 1. Let's go! Ó, baszki. Jaj. De bazd meg! Most már elkezdem erre bővíteni. Csak nem így, hanem... Így. Így.
srácok, hogy akartok ilyen shop pluginos survival Igen. sorozatot, Igen, ezt akart, igen. Mondjad. hogyha akartok ilyen shop pluginos sorozatot, Krisz demonstrált kérlek, hogy mit lehet csinálni ebbe egy társa. Igen, szóval, hogy így beírjuk Szóval, azt, hogy hogy per igen, shop. ezt csinálod, akkor itt vannak különböző kategóriák, és akkor itt, hogyha rákattintasz az egyikre, Krisz, Enchanting, akkor itt akkor meg lehet venni. a kategóriában ugye mindenféle cucc van, és konkrétan nem kell semmit sem csinálni, Igen. csak a pénzt ugye megszerezni, és így Igen. akartok ilyen survival-ös Sorozatot. igen, sorozatot, akkor Írjátok le kommentbe. lájkoljátok, és írjátok le kommentbe, hogy igen. Hogy legyen, hogy hashtag shopot írjátok le. Igen. És akkor lesz. Ja. Akkor legyen legyen most természetes blokkok. Jó, az olyat még nem csináltok, hogy most legyen a könyvtárabban. 3, 2, 1. Jó. Nekem megvan. Ja, de várj, ragd vissza. Várjál. Ja, értem, tudom, hogy mire gondolsz. De az nincs benne ebben a részben. De nem baj, nekem megvan, hogy a 2 összerakásából mi lesz, nekem megvan. Te nem kaptad meg az achievementet. Min achievementet? Üsd, amíg Én nem erre megy. gondoltam. Vasra? Hát igen, de akkor szerintem tudom, várj, ez milyen? Ja, hogy Deep Slate. De nem, hanem ez ért, ez meg nether, és akkor rakd össze. Hú, hallod, ezt elrontjuk. Jó. 3, 2, 1. Jó! Ez az! Azt hittem már, hogy az aranyat fogod lerakni. Én is amúgy azt hittem, hogy te arra. Na srácok, így áll most a kollekciónk, eddig ezeket találtuk ki. Nagyon jó. Nagyon izgalmas amúgy. Na, Hogy igen. megint legyen a természetesekből. Nekem megvan. Várjál. Szerintem ez legyen az utolsó. Jó. Akkor ez lesz az utolsó, srácok. Na, számolj. 3, 2, 1. Na, Ez ha, mi? nekem megvan. Az éli. Levél. Nekem megvan. 3, Várjál. 2, 1. Ja. Én úgy gondolkodtam, hogy ugye te Nethert választottál, és levél. Ja, értem. Akkor Netherfának ez a levele. Hogy én Hát, tudom. igen, tudom. Én azt gondoltam, hogy levél, és a legalapabb levél. Ja jó, akkor mehet. Na, 3. Úgy ott, Ja, úgy van egy harmadik is, tényleg. akkor rakhatjuk vissza, akkor én az áll a Nem, levelet. az mindegy, a második az mi volt? A második az volt, ugye én a kék torz tucos. Ugye én ez voltam, te meg valami netherrek, vagy nem tudom. Ha van. Nem, én Oak Leaves volt. Ja igen, te az voltál, igen. Na, de gyere, megvan a jó. 3, 2, 1. Jó! Ez az! Jó, szóval srácok, ennyi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7-et kitaláltunk együtt. Ez nagyon jó. Nagyon jó volt. Jaj, leestem. Jaj, merre? Nagyon rossz irány. Na, szóval akkor ennyi volt ez a mai... Na, állj már ide! Ember, mit csinálsz? Állj már ide mellém. Mit csinálsz? Ez boldog. Ne bro, stop it! Na, köszönjük már ki. Na, gyere, állj ide. Ide mellém. Na, szóval ennyi volt ez a videó, hogyha tetszett, iratkozzatok föl, nyomjátok meg a lájkot. Igen, és Igen. iratkozzatok fel. Már mondtam. És írjátok le kommentbe, hogyha akartok ilyen Igen. sorozatot. Sziasztok!